Koronavírus körképünk következik most itt az M1-en. Kezdjük a világ adataival. A ma reggeli adatok szerint eddig több mint 100 millió embernél mutatták ki a koronavírust világszerte, a halálos áldozatok száma pedig 2 millió felé emelkedett. Jó hír viszont, hogy már csaknem 56 millió ember felépült a betegségből. Most pedig nézzük, mi a helyzet Európában. Ma Olaszországba, Szlovéniába, illetve Ausztriába kapcsolunk. Olaszországban kezdünk, ahol majdnem teljesen leállt az oltás a késésben lévő vakcinaszállítmányok miatt. A 80 év felettiek februártól tervezett oltását egyelőre elhalasztják. A halottak száma a következő órákban túllépi a 87 ezret, és Olaszország jelentős része még zárlat alatt van. További részletekért kapcsolunk Rómába Sárközi Júliához. Júlia, Olaszország az első hetekben az elsők között volt a vakcinázásban. Most hogyan oldják meg a vakcina hiányt? Jó reggelt kívánok! Olaszország lépte át elsőként Európában az 1 milliós vakcinázási küszöböt, de az első 3 hét után itt is elkezdett megtorpanni a szállítmányok érkezése. Az olasz egészségügyi államtitkár legutolsó bejelentése szerint Olaszország egyelőre nem fog jogi útra lépni, arra vár, hogy februártól ismét rendszeresen érkezzenek a vakcina szállítmányok, legalábbis erre tett ígéretet a Pfizer-BioNTech és a Moderna is, de ezzel felborult az eddigi vakcinázási programozás, hiszen februártól tervezték a 80 év fölötti lakosságnak a beoltását, ez több mint 4 millió személy lett volna egész Olaszországban. Az ő beoltásuk most hetekkel fog késni. Eddig december vége óta több mint 2 millió dózis vakcina érkezett Olaszországba, ez a vártnak a felénél kevesebb is, a várthoz képest a várt felének a kevesebbje is. Összesen 1 millió 600 ezer személyt oltottak be, nagyon kevesen kaptak második dózist. Ami pedig a járványadatokat illeti, Olaszországban túlléptük a 2 millió 600 ezer beteget, amely nem tűnik olyan soknak mondjuk Németországhoz, Franciaországhoz vagy Spanyolországhoz képest, de nagyon magas a halálozási arány, megközelítettük a 87 ezer halottat. Ami pedig a járványgörbét illeti, a több mint 2 hónapig tartó, majdnem teljes zárlat után elértük az október közepi állapotot, járványhelyzetet, akkor vezették be az első szigorúbb korlátozásokat Olaszországban. Mint ahogy már említettük is, továbbra sem oldották fel a tartományok zárását. Milyen korlátozások vannak érvényben? Pénteken jelentik be az újabb járványveszélyességi fokozatokat. Olaszországot továbbra is 3 szín skálára osztják, a vörös, a narancssárga és a sárga tartományokra a járványveszélyesség fokozatai szerint. Egyelőre vörös zónában, tehát teljesen lezárt térségnek számít Szicília, amely önként kérte azt, hogy tegyék karanténba magas halálozási arány és a kórházak telítettsége miatt, és vörös zónának számít továbbra is Bolzano és térsége. Az ország nagy része narancssárga, ez azt jelenti, hogy továbbra is érvényes az éjszakai kijárási tilalom, a vendéglátás továbbra is teljesen le van állítva, és a tartományok közötti közlekedés is csak engedéllyel folytatható. Természetesen minden tartomány abban reménykedik, hogy feloldják a szigorításokat, és alacsonyabb fokozatba kerül át. Itt Rómában, Láció tartományban is azt várjuk, hogy talán a hétvégétől alacsonyabb fokozatba kerülünk, ami azt jelentheti, hogy megnyitják a presszókat, az éttermeket, és talán újra nyithat néhány múzeum is. A Vatikáni Múzeum már jelezte, hogy február 1-től készen áll megnyitni kapuit. Toszkánában egyelőre az az egyetlen egy hely, ahol jelentősen oldott a szigorításokat, Firenzében megnyitotta kapuit az Uffizi képtár is, és az első látogatók majdnem teljesen egyedül járhatták be a gyönyörű festményekkel teli termeket. Sárközi Júliának köszönjük szépen Rómából. Szlovéniában az elmúlt héten megjelent a brit vírustörzs, ezért a kormány tegnap felülvizsgálta a néhány napja bevezetett enyhítéseket. Lendvára kapcsolunk Magyar Lovrics Mirjanához. Mirjana, milyen döntések születtek, illetve mit lehet tudni a brit vírus variánsról, mennyire terjedt el az országban?
Szép jó reggelt kívánok! A szlovén kormány miután január 23-án, vagyis az elmúlt szombaton a 9 jobb járványügyi képpel rendelkező régióban enyhített a korlátozásokon, tegnap este úgy döntött abban a kettőben, ahol az elmúlt napokban romlott a járványügyi helyzet, ismételten szigorít. Ott vissza bezárnak a nem alapvető fontosságú boltok, a múzeumok, galériák, könyvtárak, az autószerelő és más hasonló műhelyek. Még nem tudni azonban, nyitva maradnak-e a kedden megnyitott óvodák és iskolák, erről a kormány ma hozza meg a döntést. Szlovéniában egyébként pont szombaton az enyhítések napján regisztrálták az angol vírustörzset. Megjelenése miatt a járványügyi szakemberek úgy döntöttek, hogy visszamenőleg megvizsgálják a januárban vett minták 10%-át. Eddig 877 mintából 16-nál mutattak ki egyezést a brit vírustörzsel. A szakemberek szerint ez a törzs Szlovéniában még nem terjedt el annyira, mint ahogy gondolták volna, aggasztó viszont, hogy az angol vírustörzsre pozitív minták az ország különböző pontjairól erednek, tehát különböző forrásból lettek behurcolva az ország területére. Mit mutatnak a legfrissebb adatok? Milyen most a járványügyi helyzet az országban? Szlovéniában heti átlagban enyhén nőtt az új esetek száma. Tegnap például az elvégzett közel 16 ezer PCR és gyors antigén teszt mellett 1850 új fertőzöttről számolt be a válságstáb. Ez 8%-kal több, mint egy héttel korábban volt. A gyors antigén teszteknél átlagban a vett minták 5%-a pozitív, továbbra is magas viszont a pozitív PCR tesztek aránya, tegnap például több mint 26%-uk volt az. Az aktív fertőzöttek száma az országban 17.900, ennyire alacsony utoljára október 26-án volt, tehát a korlátozások bevezetésekor. A kórházban kezeltek száma is enyhe, esési tendenciát mutat, vonatkozik ez az intenzív osztályon kezeltek számára is, és jó hír, hogy nő, ám nagyon-nagyon lassan a beoltott személyek száma. A vakcinát hivatalos adatok szerint ez idáig valamivel több mint 51 ezeren kapták meg, közülük közel 10 ezeren már a második adagot is. Magyar Lovrics Mirjánának köszönjük szépen! Ausztriában a héten újra szigorítottak, 2 méterre emelkedett a kötelező távolságtartás, illetve a tömegközlekedésben, illetve az üzletekben FFP2-es maszkot kell viselni. Bécsből jelentkezik Kántor Ivett. Ivett, hogyan működik mindez a gyakorlatban? Jó reggelt kívánok! Ausztria már egy teljes hónapja a teljes lezárásban van, és a szigorításokra azért volt szükség, mert egyrészt a napi új megbetegedések száma ugyan csökkent, de jelenleg stagnál. Ez azt jelenti, hogy körülbelül 1000 és 1500 között van naponta, és a halálos áldozatok száma pedig 30 és 60 között naponta. A másik oka a szigorításnak pedig az, hogy Ausztriában is jelen van már az agresszívebb brit variáns, sőt, tegnap Tirolban a dél-afrikai variánsból is beazonosítottak már 11-et. A szigorítás egyik eleme a 2 méteres távolságtartás. Ezt mindenkinek be kell tartani, aki nem egy háztartásból való. A második pedig igen a hatásosabb FFP2-es maszkoknak a bevezetése. Ez most hétfőtől van érvényben, és ráadásul nem csak a boltokban és a tömegközlekedésen, hanem a rendelőintézetek várótermeiben, a piacokon és az ügyfeleket fogadó közhivatalokban is. A kormány 20%-ról nullára csökkentette ezen maszkoknak az áfáját, hogy a kereskedők önköltségi áron tudják adni, de még így is rettentő nagy a szórás. Lehet még mindig olyat találni, olyan patikát, olyan gyógyszertárat, ahol több mint 2 euróba kerül, de hogy átlagosan 60-70 centért már megkapható. Bizonyos áruházláncok ezt osztogatták, ráadásul ingyen is a vevőiknek, és a szociálisan rászorulók pedig a szociális intézményekbe szintén ingyen vehették át. De a gyakorlatból annyit el tudok mondani, hogy ezért ennek a masznak a viselése egy fokkal még kellemetlenebb, mint a sima maszk. Európa szerte akadozik a vakcinaellátás, így Ausztriában is. Hogyan reagáltak erre a politikusok, illetve mennyiben befolyásolja ez az oltási tervet? Illetve mennyiben befolyásolja ez az oltási tervet?
Egyre nagyobb a türelmetlenség, és ez egyrészt azért, mert növekszik az oltási hajlandóság. Korábban csak 30% mondta itt Ausztriában, hogy beoltatná magát, de most már 46-47%-nál tart ez az arány. Több mint 1 millióan regisztráltak, hogy szeretnék maguknak beadatni az oltást. És mivel az AstraZeneca, amelyik még tulajdonképpen meg sem kapta az engedélyt, arra várnak, hogy péntek-szombat körül meg lesz ennek a vakcinának is az engedélye, de a múlt héten bejelentette, hogy sokkal kevesebbet fog az Unióba szállítani, mint amennyit ígért. Ezen folyik most a vita az Unió és a gyártók között, és ez itt a politikusok vérmérsékletüktől függően felháborítónak és elfogadhatatlannak nevezik. Még a mindig jól fésült és szabatosan, elegánsan fogalmazó kancellár Sebastian Kurz is kifakadt éppen a minap a Pulsfir televízióban, és azt mondta, hogy lassan az ő türelme is elfogy. Ezen túlmenően bírálta az Európai Unió vakcina beszerzési projektjét, ennek hatékonyságát és gyorsaságát, hát illetve éppen lassúságát. Ezért általában Rudolf Anschober egészségügyi miniszterre marad az a hálátlan feladat, hogy 2-3 naponta sajtótájékoztatón mindig elmondja, hogy a késlekedések ellenére azért jól halad az oltás, és nyugtatja ezáltal a kedélyeket. Tényleg olyan 170-180 ezer ember már megkapta a vakcinát, és körülbelül 5000-en pedig már a második adagot is. Majdnem az összes tartományban végeztek az idős otthonok ápoltjainak és személyzetének beoltásával. A COVID osztályok dolgozóinak, egészségügyi dolgozóinak oltása is jól halad, sőt, sok mentőápoló és házi orvos is megkapta már az első adag vakcinát. Viszont a tartományokból egészen más hírek is érkeznek, többek között, ahol már éppen elkezdték volna, mondjuk e hét végére tervezték, hogy az olyan 80 éven felülieket oltják, akik nem idős otthonokba élnek, hanem otthon, saját háztartásba, egyedül vagy éppen családban. Ezt most kénytelenek voltak leállítani, mert inkább a második oltásra tartalékolnak, hiszen nem tudják, hogy mennyi és mikor érkezik be a vakcina szállítmányok az országba. És hogyha hogy mi történik akkor, hogyha az AstraZeneca valóban jóval kevesebbet fog szállítani az Unióba, amit még nem lehet tudni, azt tulajdonképpen senki sem tudja, és az egészségügyi miniszter is csak annyit tudott ehhez hozzászólni, hogy akkor át kell dolgozni az oltási tervet. Kántor Ivetnek köszönjük szépen Bécsből!